Néhány perc múlva kezdődik egy igen érdekes adathalmazokkal teli előadása a helyi vállalkozóknak itt Tiszavasváriban. Melyek azok a témakörök, amit érinteni fognak önök, és hogyan látja, hogy mennyiben érdekes ez itt Tiszavasvárira levetítve? Mi elsősorban a gazdaságfejlesztési és innovációs operatív programról és ahhoz kapcsolódó más, akár kedvezményes hitelekről, kockázati tőkéről fogunk beszélni a vállalkozóknak. 100%-osan érinti az ittenieket, hiszen a kormány célja az, hogy a legkisebbektől, tehát a mikrovállalkozóktól kezdve egészen a nagyvállalatig próbálja segíteni a következő uniós ciklusban, illetve hát már ebben benne is vagyunk, a vállalkozókat, tehát szó lesz termelés segítéséről, feldolgozóipar segítéséről, szó lesz kombinált hiteltermékekről, szó lesz kutatásfejlesztés innovációról. Ezek ma azok a hívó szavak, amelyek jellemzik a pályázati kiírást. Nagyon sokszor megemlítjük azt, hogy pályázati lehetőség, hogy az egyszerű idézőjelbe téve kisvállalkozó megijed. Mennyire lesz nekik egyszerű pályázni, vagy mennyire kell nagyon nagy vagy körültekintéssel készíteni ezt, és olyan szakemberekkel körülvenni magukat, akik ezt meg tudják csinálni? A kormány alapvető szándéka az volt az előző években, hogy próbálja meg egyszerűsíteni a pályázati kiírásokat. Ez nem mindig találkozott Brüsszel elvárásaival. Tehát én azt mondom, hogy ha vannak jó segítő szakemberek, akár egy civil szervezetnél, akár kormányhivatalnál, akár Széchenyi programirodánál, akkor sajnos rájuk szükség lesz. Jó magam egy olyan céget képviselek, aki 21 éve ezzel foglalkozik. Nekünk az az arszpoétikánk, hogy amíg a vállalkozó, és jó maga nem látom tisztán, hogy biztosan nyerhet, addig az a beszélgetés vagy beszélgetés sorozat nem kerül pénzbe a vállalkozónak, tehát érdemes akár ilyen cégeket is bevonni, mert nem mindenki azzal kezdi, hogy rögtön a számlát állítja ki a vállalkozónak. Ugye most beszéltünk pénzről, pályázatról, mikor fog ez lecsapódni, mikor jön el az az idő, amikor tényleg azt mondhatja a vállalkozó, hogy igen, megnézhetem, meg kinéztem, és ez engem érdekel. Hát kérem szépen, már július 9-től lehet bizonyos ginopos pályázatokra pályázni. Ezek elsősorban a termelés segítik. Még mindig él itt az önök járásában is, mert ez egy szabad vállalkozási zóna, az a pályázat, ahol akár 70%-os támogatást is igénybe lehet venni, különböző gépek vásárlására, eszközök, technológiai sorok vásárlására, épület építése, anyagmozgató eszközök vásárlására, tehát már adott a lehetőség. A kutatásfejlesztési innovációs pályázatok most kerültek kiírásra, október végétől beadhatóak ezek a pályázatok, tehát elkezdődött egy olyan ütemes kiírási rend, ami alapján gyakorlatilag szinte minden egyes fejlesztési területen az itteni vállalkozások sikerre vannak kényszerítve. Nem titok, hogy a teljes előadást, illetve felkészítést most felveszi a városi televízió. Általában az emberek leülnek a tévé elé, és mikor a harmadik, negyedik olyan szót meghallják, amit fogalmuk sincs, hogy mit jelent, felállnak. Mennyire lesz érthető a mai előadás? Én megpróbálok mindig egy kicsit vidáman is fogalmazni, és közérthetően, hiszen én is megyei vagyok, itt működik a cégünk is, megtanultam azt szüleimtől, hogy közérthetően kell, minél kevesebb idegen szót kell használni, tehát én arra számítok, hogy ha leülnek a vállalkozók, akkor tudnak tanulni ebből. Azért is, mert szeretnék majd az előadásomon kidomborítani olyan témákat, hogy üzleti tervezés, stratégiai tervezés, klaszter témája, beszállítói hálózatok, együttműködés főiskolával, egyetemekkel, a kutatásfejlesztés innováció során, ezek olyan új dolgok, amelyek miatt én úgy gondolom, hogy érdemes lesz megnézni a műsort. Hát köszönöm szépen, és kíváncsian várjuk. Köszönöm szépen a meghívást. Képviselő úr, kezdődik néhány percen belül a mai előadás vagy felkészítés a helyi vállalkozóknak. Nagyjából sikerült megtudni, hogy mi lesz a téma, most viszont beszélgessünk olyan dologról, amit ön tud. Mennyire lesz ezeknek a pályázatoknak igazán anyagi háttere? Mennyire lesz lehetőség az itteni helyi, illetve térségbe, kistérségbeli vállalkozóknak ezekre az összegre tényleg pályázni is? Mennyi valós esélyük van, hogy nyernek is? Hát valós esélyük van, mert az első alaptétel, hogy ebben az uniós ciklusban 2014 és 20 között az uniós források 60%-át gazdaságfejlesztésre kívánja fordítani a kormány, ami azt jelenti, hogy a gazdaság élet szereplői, vállalkozók, egyéni vállalkozók, vagy akár középvállalkozások, családi gazdálkodók, akik a mezőgazdaságban
mezőgazdaságból élnek, pályázhatnak. Emellett pályázhatnak az önkormányzatok, és egy bizonyos rendszer szerint még a civil szervezetek is bevonhatók ebbe a pályázati rendszerbe. Én azért tartom fontosnak, valósnak és fontosnak, mert 3 olyan operatív program van, amit itt Tiszavasváriban és a Tiszavasvári járásban is ki lehet használni. Az egyik a területi operatív program, amit a megye kapott meg, Szabolcs-Szatmár-Bereg megye, ebbe 90 milliárd forint van, itt elsősorban önkormányzatok pályázhatnak, tehát Tiszavasvári, Tiszalök, Tiszadada, Tiszadob, olyan fejlesztésekre, elképzelésekre, amelyek vagy az infrastruktúrát pótolják, vagy innovatív megoldásokat jelentenek, vagy esetleg ipari park kialakítást, vagy sokféle lehetőség van. Most lehet ötleteket adni, és egy ilyen fórum arra alkalmas. A másik a GINOP, a Gazdaság és Innovációs Operatív Program, Innovációfejlesztő Operatív Program, ami azt jelenti, hogy a gazdasági élet szereplői vissza nem térítendő támogatásra, és itt az előadáson el fog hangzani, vagy ez már közismert, hogy ez az utolsó olyan ciklus 2020-ig, míg az Európai Uniótól ilyet kapunk. Tehát ki kell használni ezeket a lehetőségeket, hogy egy vállalkozó készít egy stratégiát, készít egy pontos költségvetést, ebbe beilleszti az uniós pályázatot, és ennek van nyeresége számára, és gazdaságfejlesztési hatása Tiszavasvárira, a térségre, a megyére, az országra nézve. Úgyhogy szerintem nagyon fontos pont előtt állunk, mert nem sokára meg fognak jelenni ezek a pályázati programok. Területi operatív program, TOP, GINOP az előbb, és a harmadik a vidékfejlesztési program, hiszen Tiszavasváriban és környékén is nagyon sok mezőgazdaságból élő ember van, kertészetből, szántóföldi művelésből, állattartásból élő ember van, tehát itt a vidékfejlesztési programon belül mezőgazdasági programokra, turisztikára, komplex vidékfejlesztésre lehet pályázni, és ezek a vidékfejlesztési programok is már Brüsszel által elfogadott, elismert programok, mármint amit a magyar fél benyújtott, és nem sokára, sőt már részben meg is jelentek, de nem sokára dömpingszerűen kell, hogy megjelenjenek ezek a pályázati felhívások. Ön már gondolom átlátta ezeket a pályázati felhívásokat. Mennyire tartalmaz teljes konkrétumokat, illetve mennyire ad egy kicsit szabad kezet mondjuk az önkormányzatoknak, vállalkozóknak? Mire gondolok például, hogy csak az van, hogy csak csatornafedelet lehet, vagy építsél utat, amiben benne van a csatornafedél is? Hát a kettő között van valahol az igazság, mert az eljárási rend az szigorúan szabályozott, tehát hogy mit, hogyan kell pályázni. Én azt gondolom, hogy az nagyon lényeges, hogy a pályázati felhívása megjelenik, akkor nyitva van egy ablak nem 1 napig vagy 2 napig, hanem 1 hónapig, és utána 3 hónapon belül szeretnénk, ha meg lenne a döntés, mert csak akkor lehet gyorsítani ezeket a folyamatokat, amely konkrét gazdaságfejlesztés, konkrét gazdasági növekedést jelent. Én azt gondolom, hogy mivel általában brüsszeli pályázatoknál azt szoktam mondani, hogy bonyolult pályázatok, ezért érdemes olyan pályázati tanácsadó irodákkal, vagy akár az államnak is van ilyen programirodája, Széchenyi programiroda tanácsokat is tud adni, hiszen a megyében működik ilyen, Nyíregyházán van a központja, de több személlyel működnek, és Tiszavasvári járás is tartozik 1 vagy 2 személyhez. Érdemes igénybe venni az ő tanácsadói szerepüket. Ezek a beadási határidők mennyire konkrétak, vagy mennyire folyamatosak? Hát várjuk, mert egy kis csúszás van, a GINOP-ból már megjelent bizonyos pályázat, most várható novemberben a többi. A területi operatív programnál azt mondták, hogy ősszel jelenik meg, hát még ősz van, ugye szeptember-október, reméljük, hogy november környékén megjelennek, és a vidékfejlesztési programokat is most írják ki, hiszen elfogadták Brüsszelbe a magyar változatot, ahogy az előbb említettem. Remélem, hogy december végéig több vidékfejlesztési program megjelenik. Például egyet megemlítek, itt Tiszavasváriban és környékén is sikeres volt a Fiatal Gazda program, amit még a MBH írt ki, és az, hogy fiatal gazdák itt vállalkozóvá váljanak, műveljék a földet, maradjanak itthon, maradjanak ebben a térségben, és egy nyereséges vállalkozást vagy családi gazdaságot építsenek föl. Javaslom, hogy most ezt a beszélgetést itt hagyjuk abba, és térjünk majd vissza akkor, mikor már konkrétumok vannak, és egy stúdióbeszélgetés keretében ezt fejtsük ki bővebben. Jó? Köszönöm szépen. Köszönöm a lehetőséget. Az előző beszélgetésekben hallhattunk országos és hallhattunk nagyjából megyei és járási lecsapódású dolgokról. Mennyire fogja érinteni Tiszavasvári kistérséget a most kiírandó pályázatok? Mennyire van esélyük az itteni gazdálkodóknak, vállalkozóknak arra, hogy ebből tényleg valóban részesüljenek el?
Üdvözlöm a televíziónézőket. Bízom benne, hogy minél több forrást tudunk ide a járásba, vagy a vállalkozók tudnak ide a járásba lehívni, hisz, mint ahogy én vallom, kell egy jó cél, az embereknek lennie kell egy jó célnak, és ehhez most úgy néz ki, hogy ezekben az új projektekben nagyon sok forrást tudnak biztosítani, csak mondom még egyszer, ki kell találni valami jó célt, meg kell találni azt, aki megéri a pályázatot, és utána csak hajrá is pályázni. Amire nagyon sokan szerintem kíváncsiak, hogy egy ilyen pályázat elbírálásánál mennyire tud lobbizni például egy járási hivatalvezető. Én sem ennyire, tehát ez nem az én tisztem. Jó pályázatot kell írni, egy jó pályázat fél siker. Tehát akkor azt is mondod, ha valakire egy jó pályázatot, akkor nem azt nézik, hogy ki adta be, hanem hogy milyen a pályázat? Szerintem igen. Tehát a jó pályázatot kell írni, amely egy olyan célt ír le, amelyben a bírálók majd úgy fogják azt érteni, hogy ez tényleg egy értelmes célra adják azt a pénzt, amelyet az Uniótól kapunk. Titkon neked van olyan elképzelésed, hogy mi lenne jó Vasvárinak, illetve a járásnak, hogyha elnyernék, és valamit megvalósítanának belőle? Nagyon sok ilyen dolog van, ami erre akár a városra, akár a járásra ráférne, de ezt én bízom az itt élő emberek képzelőerejében, hogy rájönnek arra, meg én el is mondtam ezt korábban, hogy én milyen dolgokban látnék itt fejlesztési lehetőséget. Bízom benne, hogy ezt meg fogják találni a helyi vállalkozók is. Na hát köszönöm szépen, és kezdődik a fórum, úgyhogy remélem sikerült a kedves tévénézőknek egy kis ízelítőt adni abból, hogy mi vár rájuk, maradjanak a képernyő előtt, hiszen bőven lesz információ áradat, ha jól tudom. Így van, nagyon sok új információt tudunk az érdeklődőknek elmondani, mindenkinek javaslom, hogy nézze végig a műsort. Köszönöm szépen! Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit a Tiszavasvári Járási Hivatalánál szervezett kis tájékoztató előadásunkon, amelynek két apropója van. Az egyik az, hogy a közelmúltban megjelentek olyan pályázati kiírások, amelyekről úgy gondolom, hogy mindenki nagyon várta már a 2014-20-as uniós ciklus első komolyabb és második komolyabb pályázati ciklusa, amely már az itt lévőket is érintheti. A másik pedig, ami minket érint a járási hivatal, azok pedig ezek a foglalkoztatás, bővítő foglalkoztatással kapcsolatos munkaerőpiaci pályázatok. Ezekről fogunk előadást tartani. Szeretettel köszöntöm dr. Vinei Győző urat, térségünk országgyűlési képviselőjét, Szubóczki Gábor urat, az Euradvance Kft. Ügyvezetőjét, aki majd tájékoztatót fog önöknek tartani. Ennyi is át is adnám képviselőnek azt, hogy köszöntse a jelenlévőket. Köszönöm szépen. Tisztelettel és megbecsüléssel köszöntök mindenkit. Tessenek bejönni, még semmiről nem maradtak le. És nagyon örülök annak, vagy nagyon büszke vagyok arra, hogy a járási hivatal egy ilyen mondjuk úgy vállalkozói fórumot, de látok itt polgármestereket is, önkormányzatok számára is fontos fórumot megszervezett, mert az idő tényezővel kicsit bajban vagyunk. Azért vagyunk bajban, mert várható minden pillanatban a területi operatív programoknak, illetve pontosabban az operatív programoknak a megjelenése, és ha nem készülünk föl időben, ha nem csinálunk a fejünkbe egy leltárt, ha nincs egy fontossági sorrend, ha nincs egy költségvetés, ha nincs egy előkészület, egy szóval fogalmazva, akkor megnyílnak ezek az ablakok, egy darabig nyitva lesznek, utána lehet pályázni, utána lezárják, tehát minden ránk fog zúdulni, ezért kellene felkészülni még a megjelenés előtt. Én ma kaptam meg éppen két járási központnak az integrált településfejlesztési stratégiáját, csúnya szóval ITS, Tiszavasváriét, és megkaptam Ibrányét, ugye a választókerületnek ez a két járása van, meg még a nyíregyházi járásból is van itt néhány település, és én azt a célt tűztem ki magam elé, hogy el kell menni a gazdasági élet szereplőihez, el kell menni a gazdálkodókhoz, el kell menni az önkormányzatokhoz, hogy mindenkinek a fejében legyen akár a saját vállalkozása tekintetében, akár a települése tekintetében 2-3 olyan dolog, amit szeretne megvalósítani az előttünk álló néhány évben. Azért nem mondom, hogy 2020-ig, mert hát 18-ig szeretnénk ezeket a forrásokat, vagy 18-19-ig lekötni, és utána megint kifutna. Mert miről van szó? Arról van szó, hogy van 3 olyan operatív program, a többit nem is mondanám, a ICOP, meg
közop, meg közigazgatás, meg úgynevezett a közoknak a folytatása, ez a IKOP, ugye a közlekedésfejlesztés, vasút, meg volán, meg mit tudom én, mert ez annyira nem érdekel bennünket, de van 3 olyan operatív program, amiben nagyon gyorsnak kell lenni, és felkészülten kell várni, mert le fogunk róla maradni. Én attól tartok, mikor ez a dömping kiírás kijön, akkor nem lesz elég ötlet, nem lesz elég pályázó, vállalkozó, nem lesz szándék, mert mindenki akkor kezd majd számolni, hogy most belevágjak, ne vágjak bele, vagy hogy mint legyen. Egyébként egy zárójeles megjegyzés, ma az egyik bankban voltam, és ott a bankár, régió barátom, mondta, hogy elfogyott náluk most nem mondom a bank nevét, a reklám miatt nem mondhatom, hogy elfogyott a növekedési hitelprogram, az a 2,5%-os. Tehát lesz-e még valami keret? Annyit elárulok, hogy ez már állami tulajdonban lévő bank, vagy legalábbis, de majd túl akar rajta adni az állam. Mindegy. Nem a név érdekes, csak hogy viszik, a vállalkozók viszik ezt a kedvező növekedési hitelprogramot, és korábban az volt a kritika meg a probléma, ha én jól tudom, hogy a kisebb vállalkozók, kis és közepes vállalkozók az MNB által első körben meghirdetett növekedési hitelprogramhoz nem tudtak hozzájutni, mert hogy olyan bonyolult van, meg annyi feltételt kellett teljesíteni. A másik gondolatom, tehát mielőtt ezt a 3 operatív programot elmondanám, hogy egyértelmű az a szándék, és ezt sokszor hallották már a hírekben, meg a televízióban, meg nap mint nap, hogy az uniós források, tehát 2014 és 20 közötti uniós források 60%-át szeretnénk gazdaságfejlesztésre fordítani, míg az előző ciklusban 2007 és 2013 között ez 16-18% között volt. Ezt Csepregi Nándor mondta, aki most benne van ezekben a dolgokban, hiszen a miniszterelnökségnél elég nagy fejlesztési portfólió van. Tehát 60% gazdaságfejlesztésre, mert azt gondoljuk, és itt Tiszavasváriban is igaz ez a tétel, hogy a munkahelyek teremtése a legfontosabb, a gazdasági növekedés, erős, stabil lábon álló gazdaság, mert akkor lehet a költségvetés is stabil, akkor lehet oktatásra, egészségügyre, infrastruktúrára fordítani. 3 olyan programot írtam ide, csak hogy mondjam, bevezetőként, mert nem akarom elvenni a szakemberek kenyerét. Az egyik a területi operatív program, a TOP-on vagyunk, ugye? Ez ami a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében elsősorban az önkormányzatoknak szól, 90 milliárd forint van ebbe a programba. 90 milliárd, és hogyha azt nézem, a lakosság számot nézem, vagy akár az 1000 lakosra jutó számot nézem, akkor ez komoly forrást jelent, itt elsősorban a polgármesterekre nézek, mert a civilek valahogy most másképp fognak pályázni, mint az előző ciklusban. Itt most 2 szereplőt látunk, a gazdaságélet szereplőit, vállalkozókat, egyéni vállalkozókat, családi gazdálkodókat, illetve az önkormányzatokat. És hát ebben az integrált településfejlesztési stratégiában sok minden benne van, zöld megye, zöld város, barna mezős beruházások, munkahelyteremtés, környezetvédelmi akciók, csapadékvízelvezetés, amire a területi turisztika, amire a területi operatív programba pályázni lehet. Ez elsősorban az önkormányzatoknak szól. Aztán itt van, amit Gábor már ide is adott, a GINOP, ez kifejezetten vállalkozóknak szól, hát elsősorban termelő, ha jól tudom, termelő feldolgozó vállalkozóknak szól. Itt nagyon, nagyon figyelni kell, itt elég forrás van, csak ki kell találni az ötletet, az innováció. Meglegyen az innováció, ami olyan, hogy megvan az ötlet, fejlesztek egy vállalkozást, vagy egy telephelyet, és utána fenn is kell tartani, sőt, hát nem csak, hogy fenn kell tartani, hanem annak nyereséget kell termelni, hiszen akkor van értelme egy vállalkozást fejleszteni, hogyha van piacom, vagy lehetőségem van újabb piacokat szerezni, bővíteni tudom ezeket, tehát magyarul prosperál az a vállalkozás. Az jó nekünk itt Magyarországon, a közel 10 millió embernek, mert tudjuk jól, hogy a Magyarországon a kis és középvállalkozások adják a munkahelyek, hát most egyszerűen mondom, 2/3 lehet ezt mondani, és ez tulajdonképpen a 4.251.000 emberből, ez a KSH hivatalos legutóbbi adat, 4.251.000 dolgoznak Magyarországon.
5 évvel ezelőtt 3.800.000-en dolgoztak. Tehát durván 450-500 ezer emberrel többen dolgoznak, zárójel kinyitva. Tudom, hogy a közfoglalkoztatás benne van, éppen Tiszadodai polgármesterre nézek, ahol meg Tiszadóban, ahol a közfoglalkoztatás, vagy akár szorgalmatos is, meg akár Tiszavasváriban is, hogy elég nagy létszámot foglal magába, hiszen ezeket a számokat tudjuk, és maga a költségvetés is tartalmaz 340 milliárd forintot országosan közfoglalkoztatási programra, a Start kistérségi munkaprogramra és a hosszabb önkormányzati közfoglalkoztatásra. Ez átlagban olyan 180 és 220 ezer ember közötti foglalkoztatását jelenti. Ebben a megyében 35-40 ezer emberről beszélünk. Akár itt Vasváriban is, nem tudom, több száz ember, vagy ezt ti el fogjátok mondani. Tehát top, GINOP, és itt van a harmadik, hogy ne húzzam, hiszen adjuk át a teret a szakembereknek, megjelent a VP, a Vidékfejlesztési Program, amely alapvetően nem csak mezőgazdasággal foglalkozunk, mert turisztika is van benne, tehát a falvak, én így szoktam mondani, hogy falvaknak, családi gazdálkodóknak, mezőgazdasággal, kisebb településen élőknek jelent pályázati forrást, vagy jelent pályázati lehetőséget inkább. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, összefoglalva én azokat a kulcsszavakat írtam ide magamnak, és a célokról most nem is akarok hosszabban beszélni, hogy kellenek az ötletek önöktől, hogy merre, milyen irányba. A pályázat kiírása után azonnal jelentkezni kell készíteni egy fontossági sorrendet, mi az az 1-2-3 dolog, amiben el tudok indulni. Készíteni kell egy költségvetést, egy pontos, világos költségvetést kell, hogy nekem mennyi forrásom van, 50% vissza nem térítendőt mondjuk elnyerhetek egy telephelyfejlesztésre. Van 10 millió forintom, 10 millió forintot elnyerhetek, 20 millió forintból hogyan tudom azt a kis cégemet fejleszteni. Ja, és van, ma 2 szakemberrel beszéltem még készülve a maira, hogy kell egy statisztikai létszám, tehát egynek lenni kell, tehát az ügyvezető, tehát hogy a saját cégben, tehát a statisztikai létszám kell, és az, hogy ki a vállalkozás 2015. január 1-től működő vállalkozás legyen. Tehát nem lehet az, hogy majd most alapítok egyet, meg nincs is benne senki, és azzal majd pályázok. Tehát bizonyos feltételrendszert teljesíteni kell, és azért vagyunk itt, hogy önök találkozzanak olyan emberekkel, akik tudnak segíteni abban, hogy milyen lehetőségek vannak, milyen szakemberekhez kell fordulni, és mire érdemes pályázni. Úgyhogy én azt kívánom, hogy ez a fórum adjon ötleteket vagy lehetőséget ahhoz, hogy önökben is megjelölődjön az a gondolat, hogy milyen uniós forrásra pályáznak 2014-20-as forrásokra. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen a képviselőknek a biztató szavait, és akkor rátérnénk a mi kis előadásunkra, amely Összecsén Gazdag képviselő is elmondott. Mielőtt rátérnénk a konkrét projektre, egy pár adattal szeretnék tájékoztatni önöket arról, hogy hogy is állunk mi a mi járásunkban munkanélküliséggel és munkahelyteremtéssel kapcsolatosan. Mint a diagramból látszik, 2014 első negyedévéhez képest járási szinten több mint közel 500 fővel csökkent az álláskeresők száma, ami úgy mondom, hogy egy év alatt ez nagyon jó adatnak minősül, és ugye itt azért a közfoglalkoztatás ezt még nem torzítja, hisz 2014 évben is nagyon sok közfoglalkoztatott volt, és most is nagyon sok közfoglalkoztatott van. Éppen egy közbiztonsági fórumról jövök, ahol polgármester asszony és urak is jelen voltak, ahol biztató szavakat kaptunk a közfoglalkoztatással kapcsolatban, hisz egy olyan megközelítését adták ennek a dolognak, amire még nem is gondoltam, de nagyon igaz, hogy minél több közfoglalkoztató van, úgyhogy ezt mindenki szidja, hogy közfoglalkoztatás. Egyenes arányban nő a közfoglalkoztatás, csökken a bűnözés. Itt a mi járásunkban ez egyértelműen kijelenthető, ahogy nőtt a közfoglalkoztatás, úgy csökkent a bűnözés. És ez nagyon fontos dolog, és ezt mindenki érezheti a saját bőrén. Az FHT, ugye, ami most járási hatáskörbe került 2015. március 1-től, itt is látszik a drasztikus csökkenés, hisz 2014 első negyedévében még 913 személy részesült ebben az ellátásban, idén harmadik negyedévben már csak 506,
Ezt a létszámot jövőre még tovább kell csökkentenünk, hisz a közfoglalkoztatás, mint a képviselő is említette, következő évben még nagyobb forrást fog kapni, és jelenleg állás szerint úgy néz ki, hogy az október 31-ével véget érő programok létszámában is próbáljuk tartani azt, hogy ne csökkenjen a foglalkoztatottak száma, pont amiatt a dolog miatt is, amit az előbb említettem, valamint azt, hogy térre az embereknek legyen munkájuk. Jó, köszönöm. A járásunkban jelenleg 1790 fő részesül van közfoglalkoztatásban, ahol ugye 6 település van, és azért 6 település azt mondta, ez jelentős létszám. 28 000 fő a járás lakossága, 0-tól 105 éves korig, aztán még 102 éves korig, 102 éves lakos még van Tiszalökön. Ennek ugye ez az 1790 az elég nagy számnak minősül, de hát sajnos tudjuk, hogy milyen a jelenlegi helyzet, a közfoglalkoztatás egy elég jelentős foglalkoztatási eszközünk. Jelenleg ugye van egy idén tavasszal indult program, amelynek keretében képzésben van 25 év alatti 43 fő jelenleg. Ennek a programnak a keretében 77 munkáltatónál járási szinten mondom 116 fő dolgozik, ebből amit Tiszavasvárira nagyjából a felét mondhatom, és 57 millió forintot adtunk erre a célra. Aztán van egy az előző uniós ciklusból áthúzódó projekt, ez a Támog 1-1-2, amit mindenki ismer, ebben is, ez már a 25 év fölöttiekről szólt, ebben képzésben 16 fő van, foglalkoztatva 91 fő 67 munkáltatónál, és ebben 36 millió forint van, tehát Tiszavasvári szintén ennek is körülbelül a felét mondhatjuk, és a járásban összesen jelenleg 59 fő vesz részt képzésben, és a foglalkoztatás ennek 90%-a versenyszférában van, 207 fővel és 94 millió forintot fordítunk erre. Ez volt egy rövid tájékoztatás arról, hogy állunk most, és akkor ezzel pedig rátérnénk a GINOP 512-es programunkra. Ennek itt van egy rövid tájékoztatója, ezt a tájékoztató anyagot majd mindenkinek el tudjuk küldeni, hisz e-mailben küldtük a meghívót, tehát e-mailben ezt az anyagot is és a másik prezentációt is, amennyiben hozzájárulunk a dolgozóhoz, azt is el tudjuk küldeni mindenkinek. Tehát az új projekt az 2015. október 1-én indult, 2018. december 31-ig tart, forrása az ESZA és a Nemzeti Társfinanszírozás által biztosított összeg, és ami nagyon fontos, hogy a programban bevont minden ügyfélnek részesülnie kell legalább egy humánszolgáltatásban és legalább egy támogatási jelentben. És itt vannak felsorolva azok a célcsoportok, amelyekből lehet munkaerőt igényelni úgymond a vállalkozásoknak és azoknak, akik szeretnék ezt részt venni. Itt ugye az egyes célcsoport, a nem kiemelt csoportba tartozó 25 év fölötti nyilvántartott álláskeresők. Ugye az első GINOP-os program, ami tavasszal indult, még csak kifejezetten a 25 év alattiakról szólt, de sajnos tudjuk azt, hogy nagyon sok 25 év fölötti álláskeresővel is találkozunk a mindennapjaink során. Itt már bevonjuk az új programokban őket is. Aztán a kettes célcsoport, ez a 25 év, 30 év közötti pályakezdő álláskeresők, ezek elsősorban a diplomások, tehát akik 25 és, tehát őrájuk a 30 éves korhatár vonatkozik azokra, akik diplomát szereztek, hiszen 23-24, jobb esetben 24 évesen befejezték a főiskolai egyetemi tanulmányaikat, és ők most kerültek ki a álláskeresők közé. A 3-as célcsoport az alacsony iskolázottságú nyilvántartott álláskeresők, hát ebből sajnos nagyon jól el vagyunk engedve. 4-es célcsoport a gyermekgondozást és hozzátartozó ápolását követő újrakezdés nehézségével küzdő nyilvántartott álláskeresők. Ugye sokan tudjuk azt, hogy az anyukák általában most az a tapasztalat, hogy a gyed lejárta után, vagy még hamarabb is, hisz van a gyed extra és gyes extra, amelyekkel már gyed ideje alatt is és gyes ideje alatt is lehet dolgozni, és egyszerre két ellátást is igénybe tud venni, viszont nagyon nehéz az ő visszaigazkedésük a munkaerőpiacra, hisz vagy már megszűnt az a cég, ahol dolgoztak, vagy már úgy gondolja, hogy azt a munkakört, amit eddig betöltött gyerek nélkül gyerekkel már macerásabb, saját bőrömet tapasztalom, tehát tudom, hogy milyen az, hogyha kisgyerek mellett kell dolgozni. És ugye itt le van így, hogy azok a nyilvántartott álláskeresőkre vonatkozik, akik a projektbe való belépést megelőző 12 hónapon belül terhességi gyermekágyi segélyben és az ellátáson miben részesültek, vagy jelenleg is részesülnek, tehát, mint mondtam, gyerex vagy extra működhet. Az 5-ös célcsoport a tartósan legalább 6 hónapig nyilvántartott álláskeresők, mert belőlük is van szép számmal sajnos. Itt, amit én szerettem volna elérni, és már úgy többször el is mondtam, közfoglalkoztatás kapcsán, hisz az a legjelentősebb terület nálunk,
hogy rotáljuk az embereket. Sajnos nagyon sok ember van közfoglalkoztatásban, akik lehet közvetíteni, és ugye vannak olyan munkakörök, amelyek nem igazán igénylik azt, hogy különösebb szakképzettsége legyen az illetőnek, és nekem ez az elvárásom az önkormányzatok felé, hogy itt bizonyos rotációt hajtsunk végre, ameddig van miből. Tehát vannak olyan települések, ide szorgalmazosan nézek, ahol már zéró nálunk, tehát ott már tényleg csak azok vannak munkanélkül, akik sajnos egészségügyi okokból vagy egyéb okokból nem tudnak munkát vállalni, de ugye még például Tiszavasvárgyban még mindig vannak rejtett és nem rejtett tartalékok. Hatos célcsoport az 50 év feletti nyilvántartott álláskeresők. Ugye ők is egy speciális csoport, hisz ők nyugdíj előtt állnak, de már ugye, ha valaki elmegy 50 év fölött állásinterjúra, hát őket nem nézik mindig szívesen, sajnos, hisz azért még benne van a munkajelenti tisztelet, hisz ők fiatal napban nőttek fel, hogy ők tisztelik a munkát, viszont már nem mindenki képes a modern korkövetelményének, tehát informatika és hasonló dolgokról beszélek megfelelni, őrájuk is van egy célcsoport, tehát őrájuk is lehet majd támogatást igényelni. És a 7-es célcsoport, ez egy speciális csoport, azok az emberek, akik a közfoglalkoztatásból a versenyszférában visszavezethetők. Itt ugye van egy olyan kitétel, hogy a közfoglalkoztatásból 30 napnál nem régebben kilépett, és nyilvántartásból lett álláskereső, akik 30 napnál régebben léptek ki, más célcsoportok szerint vonhatók be a programban. Tehát most is például toborzunk embereket, is a tévényilvánosságot is elmondom, hisz ez hamarosan lemegy a helyi tévében. 2 tanfolyamra keresünk embereket, van egy szociális gondozó tanfolyamra és egy ECDL-es ECDL plusz alapfokú angol nyelvvizsgát adó tanfolyamra keresünk embereket. Úgy gondolom, ez a mai világban nagyon nagy szó, hogy állambácsi pénzén kap egy ECDL képesítést, és mellé egy angol alapfokú nyelvvizsgára is felkészítik. Tehát ebben, akik esetlegesen ismerési körben van, akkor erre nagyon szeretnék, hogyha minél többen jelentkeznének a foglalkoztatási osztályok. Köszönöm. És ugye itt vannak, ami nagyon fontos, a képzési költség és a vizsgadíja is 100%-ban támogatható. Két héttel ezelőtt indult egy bőrgyíszműves tanfolyamunk, ami elég hosszú, 9 hónapig tart, és 2 hete indult ugyanebben az időpontban egy targoncavezetői tanfolyamunk, amely már véget is ért. Őráig bízom benne, hogy sikerül majd nekik valami munkát találni ezen a 2 területen. Képzési ideje alatt keresett juttatás adható, ez 2015 évben a közfoglalkoztatási minimálbér 90%-a, tehát ez közel 50 000 forintról beszélünk nettóban, ami én úgy gondolom, hogy azért, hogy valaki eljön egy képzésre, amelynek a végén kap egy képesítést, mellette a tanfolyam ideje, egy 9 hónapos tanfolyamnál minden hónapban kap még 50 000 forintot, jobban elvárható az, hogy ezek az emberek kellő fogadásról és intenzitással végezik ezt a tanfolyamot, és elég motiváló is lehet, hisz a képzési palettán igyekszünk olyan képzéseket kitalálni, amelyekre lehet igény. Amennyiben szükséges, meghatározott feltételekkel a helyközi utazási költség is 100%-ban támogatható. Itt helyben nem tudunk minden képzést lebonyolítani, vannak Nyíregyházán és a megyei településein is induló tanfolyamok, de ezekre a helyközi utazást, hát innen Tiszavasvárgyból elsősorban az autóbuszos közlekedés 100%-ban támogatja. Jelenleg is vannak olyan tanfolyamok, ahol ez működik. És ugye nagyon fontos, hogy a képzési támogatás 7-es célcsoportnak nem nyújtható, tehát aki ott hagyja a közfoglalkoztatást, nem ment át egyből tanfolyamra. Ez a lényeg. Ezen hallottuk, voltak ilyen jelentkezők, hogy inkább kilép a közfogiból, csak mehessen tanfolyamra, jogos, hisz 10%-kal kevesebb pénzért egy meleg szobába kell ülnie, de sajnos ezt nem tudjuk így nekik nyújtani. Bérköltség támogatás. 3 konstrukcióban nyújtható bérköltség támogatás, csak de minimis támogatásként, ez igen, ez egy jogi szöveg, ezt majd elolvassák, itt érdekel. Szükséges, hogy a megelőző 6 havi átlagos statisztikai létszámot viszonyítva a munkavállalói létszám nettó növekedését eredményező a támogatás. Ugye hát vannak sajnos olyan vállalkozások, akik emiatt a feltétel miatt nem tudnak támogatásban részesülni, de igyekszünk majd őket is valamilyen formában támogatni. Ugye a munkatapasztalat szerzés, ez már működött korábban is, céljával nyújtható legfeljebb 90 napos bérköltség támogatás, a munkabér és a szociális hozzájárulási adó legfeljebb 100%-ának erejéig, 1-es és 7-es célcsoport követően a célcsoportokat az előtt felsoroltuk, ezt nagyon sokan igénybe vették a nyár folyamán, akár idénymunkára, akár egyéb jelleggel nagyon sok embert tudtuk ebben bevonni. A 2-es projekt, ez legfeljebb 6 hónap támogatás, 3 hónap továbbfoglalkoztatási kötelezettség mellett adható bérköltségtámogatás. A támogatás mértéke a munkabér és a szociális hozzájárulási adó legfeljebb 100%-a, legfeljebb a minimálbér kétszereség és annak szociális hozzájárulási adója erejéig
kizárólag a 3-6-7 célcsoport részvevők részére, alacsony korlátozottságú, nagyon fontos 50 fölöttiek, és közszolgáltatásban kilépett, hogy az 50 fölöttiek a nyugdíjhoz gyűjtsük az éveket, ez egy nagyon jó lehetőséget, ezt ajánlom mindenki figyelmébe, akinek olyan ismerősi köre van, ahol az 50 fölöttiekkel tudunk segíteni. 3-as típus bérköltség támogatás 6 hónapra, 3 hónap továbbfoglalkozási kötelezettség mellett, munkabeli szociális hozzájárulás adó legfeljebb 70%-os mértéke, és ez csak a foglalkoztatás beütő támogatás nem jutható. Ezzel az előbb mondtam, hogy nem tudja a statisztikai létszámát garantálni. Támogatás legfeljebb 6-3 hónapra állapítható meg mérték a munkabér és a szociális hozzájárulási adó 70%-a, feltétel a résztvevő felvétel az előző 12 havi átlagos statisztikai létszámhoz viszonyítva a munkavállaló létszám növekedését eredményezze. Jó. Jó, mehetünk tovább. Most a lakhatási támogatás, ezzel még nem sokan élnek sajnos, vagy szerencsére. A támogatás folyósításának időtartama legfeljebb 12 hónap, mértéke ugyanazon a lakóingatlanra vonatkozóan nem adhatja meg a 100 000 forintot. Ez az, amikor egy itt lakó ember elmegy az ország másik részébe dolgozni, és mi az ottani albérleti költségéhez esetlegesen hozzá tudunk járulni. Ugye kevesebbet is jó vagy nem, az attól függ, hogy honnan nézzük, hogy itt maradnak inkább az emberek, vagy elmennek, akkor nem veszik ezt igénybe. Aztán vállalkozó a vállási támogatás, ez iránt is már többen érdeklődtek. Legfeljebb 6 hónapra, havonta a legkisebb kötelező munkabér összegéig terjedő támogatás. Jó? És köszönöm szépen a figyelmüket. A végén majd térünk a kérdésre. Jó? Köszönöm szépen. És akkor átadnám a szót Szóholczky Gábornak, hogy tartsa meg a előadást. Köszönöm szépen. Egy kiszavasvány fáj vagy, aztán először is biztonságot szeretnék jelezni hivatalvezető úrnak, illetve képviselő úrnak, mert ugye a bőrdíszműves képzéshez közünk van, csak ők nem tudják ezt. Több mint másfél éve dolgozunk azon, hogy volt itt egy bőrdíszműves cég Tiszadobón, ha jól emlékszem rá, Anisics úré. És Anisics úr engem Budapesten talált meg, Anisics Ferencnek hívják, bocsánat, Ferenc a testvére. Budapesten talált meg, hogy Szóholczky úr, én elvesztem a munkahogyi központnak a különböző direktíváiban, maga egy rendes magyar ember segítsen nekem, mert ön onnan származik Nyíregyházáról, nem csak onnan származom, ott is élek. Tehát nem is fogok elköltözni. Pontosabban Orosról. Orosról, így van. Orosiak tartsunk össze, így van. Emlékszem még. Tehát gyakorlatilag körülbelül egy jó évre kerül, amíg Budapesten, az NGM-ben, Nyíregyházán Rezsőfi úrnál többször egyeztettünk, találkoztunk, aminek a végeredménye az lett, amit bevezetett, illetve bejelentett ma hivatalvezető úr, hogy indult egy bőrdíszműves tanfolyam. És azt is megsúgom azoknak az embereknek, akik elmentek és tanulni fognak ezen a képzésen, hogy Anisics úr már külföldre is hozott vevőt, méghozzá Bregenzből, Ausztriából, aki egyetlen bőrdíszmű termékeket szeretne vásárolni. Tehát találkozik a kereslet a kínálattal, szeretne embereket képezni, az emberek szeretnének dolgozni, és amit megtermelnek majd az emberek, arra külföldön van kereslet, tehát exportképes lehetőség. Úgyhogy rövid bevezető után engedjék meg, hogy bemutatkozzam, Szóholczky Gábor vagyok, nem először vagyok itt ebben a teremben, illetve ebben az épületben, mert Sesták Oszkár megyei elnök úrral mi jártunk itt, ha jól emlékszem, 1 éve, 2 éve is ebben az épületben, éppen a megyei fejlesztési tervről szóltunk önöknek, ahol jól fogalmazott képviselő, közvetett gazdaságfejlesztés történik meg. Elsősorban az önkormányzatok részére. Ma a felkérés nem a topra, terület és településfejlesztési, nem ez lesz az, hanem segítek, jó? Másodperc. Látom rajta. Rajta kell, hogy minden. Tiszavasvári, ez nehezen eltéveszthető, ez a fájnév. Igen, menjünk lejjebb, most a könyvtárak lesz. Ha bonyolultabb lenne, akkor kifoghatná rajtunk. Kérem szépen nem, pedig rajta lesz. Akkor mi a dátumra rendezzük rá, hogy szabad kérni. Igen, és akkor menjünk le, és nézzük meg, hogy mi a 2015-ös tesítvány. Meg is érkezett. És akkor kérném, hogy indítsuk el. Léphetünk is tovább. Az elején csak röviden, mi 21 éve foglalkozunk finanszírozási tanácsadással, pályázatmenedzseléssel, a legkisebb cégektől kezdve a legnagyobbakig. Most a legutolsó megrendelésünk az Miskolcról van,
az ország legnagyobb takarító cége, 8 milliárd forintos az árbevétele, és egy kutatásfejlesztési pályázaton dolgozunk nekik. Nanotechnológiás, szennyeződésmentesítő magyarul takarítószerek alkalmazása, ezt a Miskolci Egyetemen végezzük ezt, vagy visszük ezt a projektet. Büszke vagyok arra, hogy a megyében nem csak a vállalkozók, hanem az önkormányzatoknak is dolgozhatunk, és dolgozhattunk, akár a kormányhivatalnak, akár pedig a megyei közgyűlésnek. Itt energetikai projekteket önkormányzatoknak, szennyvíz, gátépítés, szociális otthonok építése, és éppen most fogunk befejezni egy hulladékrekultivációs programot is. Menjünk tovább. Tehát kaptunk különböző kitüntetéseket, a legutolsó, a következő ábrán lesz, az 2015. március 6-a, lépjünk egyet tovább. Igen, amikor a Nemzetgazdasági Minisztériumban vehettük át a virtuális erőprogram keretében az úgynevezett energiahatékony vállalatdíjat. Ez azt jelenti, hogy ma a telephelyünkön, ami Oroson található, közben én kérném csak azért, mert fogok beszélni azokról, hogy elindítanám ezeket. Tessék már tovább vanni majd, jó? Mindenki majd levesz magának egyet, jó? Mert benne vannak a GINOP legfrissebb kiírásai a magyar közönyből. Tehát fosszilis energia alkalmazása nélkül a telephelyünkön az elektromos energiát a pelemmel állítjuk elő, a fűtés pedig biomassa kazán segítségével. Ez nekem egy nagy büszkeség, járunk vele egy kitüntetés is, mert ezzel az önkormányzatoknak példát tudunk mutatni. Mellette van egy fél hektáros energia növénybemutató parkunk, ahol energia fűz, energia nyár, császárfa és haragfa is található, tehát eljöhetnek, megnézhetik, megfoghatják az ültetvényt, mert a növények is láthatják, hogy fejlődnek, tehát egyfajta példát is szeretnénk mutatni, és nem csak beszélni ezekről. Itt van a fejlesztésünk, lépjünk tovább, és itt megállnék egy pillanatra. Amikor gazdaságfejlesztésről és innovációról beszélünk, akkor én arra kérem önöket, hogy ne csak pályázatban gondolkozzanak, hanem először gondolkozzanak mindig egy stratégiában. Hova szeretne a vállalkozásom eljutni? Higgyék el, én is annak idején, 21 évvel ezelőtt, 1994. szeptemberében a nulláról kezdtem. Egyéni vállalkozóként. Még most is megvan az egyéni vállalkozásom, hála Istennek, mert vannak olyan kormányszervezetek, akik cége nem köznek szerződésre egyéni vállalkozó, ezért nagy jó, hogy megvan az egyéni vállalkozás, kérem szépen. Úgyhogy lényeges, hogy vannak kedvezményes hitelkonstrukció. Képviselő úr jelezte önöknek, hogy a növekedési hitelprogram kifogyóban van. Megerősítem. Nálam is járt egy banki fiókvezető a hét elején, kedden, és ő is elmondta, Gabi, megvannak számlálva a napjaink, nem tudjuk, hogy mi lesz. Engem kérdezett, te mit tudsz? Államtitkára beszélt elő? Mondom, gyerekek, nem. Még ami van, azt tessék kihitelezni, ugyanis ez egy 2,5%-os konstrukció, a teljes hitelköltség 2,5%. Büszkén mondhatom, hogy a Schusternek ugye a cipője lyukas, tehát tavaly én úgy csináltam meg egy 20 millió plusz áfás beruházást, hogy nem pályáztam rá, hitelt vettem fel. Növekedési hitelprogramra, meg kiszámoltam, hiszen ezt tanultam, hogy így is meg fog térni a beruházásom kb. 7 év alatt. Tehát nem vártam arra, amíg a kormány és az Európai Unió viaskodik egymással, mert tavaly még viaskodott egymással, hogy mit engednek meg a különböző operatív programokban, hanem úgy döntöttem, nekem volt egy stratégiai tervem, megcsinálom ezt a beruházást. Hitelt vettem fel hozzá. Nem bántam meg a mai napig, mert éppen most szeptember közepén csengetett a postás, hogy akkor az EU-n visszautalna nekem, hogy visszafizetett nekem 200 000 forintot. Köszönöm szépen, elmutattam a postára, és felvettem, mert az energiát a napelemmel termelem meg magamnak, és ennyi túlfizetésünk volt. A következő, a növekedési hitelprogram mellett a különböző Széchenyi kártyakonstrukciók, és azoknak, akik exportálnak, vagy éppen importálnak, az Exim Banknak az új termékei, amelyek gyakorlatilag minden évben frissítésre kerülnek, és elsődleges céljuk az exportnak a támogatása. Higgyék el, Magyarországon és szűkebb hazánkban, Szabolcs-Szatmár Bereg megyében is elég sok és egyre több az exportképes termékeket és szolgáltatásokat előállító vállalkozás. Amikor én itt jártam tavaly és tavaly előtt, ugye azt hangzott el, hogy gyakorlatilag vannak úgynevezett növekedési potenciálra rendelkező városok. Elsősorban említették a rajtam kívül előtt Nyíregyházát, Mátészalkát, Nyírbátor, esetleg Kisvárdát, de kihagyták Tiszavasvárit. És
Az itt levő emberek, köztük a vállalkozói klubból a vezetője, a vállalkozói klub vezetője felháborodott, hogy de Tiszavasvár is szeretné a régi fényét visszakapni, mert itt is élnek olyan emberek, akik dolgozni akarnak, mérnökök, különböző főiskolai egyetemi végzettséggel rendelkező emberek, akik úgy hiszik, hogy alkalmasak lehetnek egy külföldi befektető befogadására, annak a kiszolgálására, a beszállítói programban való elindításra, és teljes mértékben igazat adok, hogy amikor a megyei fejlesztésről, illetve a megyei topos témákról beszélgetek, nem csak Nyíregyházán, hanem Budapesten, a különböző minisztériumok, akkor el szoktam mondani, hogy nem szabad csak arra építeni, hogy mi volt az elmúlt 5 évben, meg 10 évben, mondjuk Nyírvától vagy Mátészalkán. Esélyt kell adni azoknak is, akik szeretnének visszakerülni abba a pozícióba, és hát itt nem csak képviselő úr miatt és hivatalvezető úr miatt, de itt is Tiszavasvárit szoktam kiemelni, hogy szerintem érdemes lenne ide irányítani a befektetőket. Ezt mindig Sesták elnök úrnak is elmondom, hogy kérem szépen ide kell hozni az embereket, ide kell hozni a befektetőket, helyünk van, infrastruktúránk van, képzett emberek vannak, ha nincsenek, akkor lesznek. Itt van a jó példa, lehet őket képezni GINOP pályázat segítségével, és képesek arra, hogy kiszolgálják a keresletet. A következő, a kockázati tőkebefektetések témája, nagyon keveset tudnak róla az egész megyében, akár állami szervezetek is, például a Magyar Fejlesztési Bank, a Kisvállalkozás Fejlesztő Pénzügyi ZRT és a Széchenyi Tőkealap kezelőn keresztül képesek befektetni az önök vállalkozásába is. Ha van egy jó ötlet, ők azt mondják, 49%-ban a vállalkozások tulajdonosa leszek, tehát kisebbségi tulajdonos, nem szólok bele a vezetésbe, ha vannak jó ötleteim. Termelj, dolgozz, használd a pénzem 3 évig, 4 évig, 5 évig, és majd akkor vásárolod vissza az én átmeneti tulajdonrészemet. Tehát segítséget adnak önöknek. Nagyon sok bank, főleg a külföldi kézben levő bankoknál még mindig be van húzva az a bizonyos hitelfék, amikor gyakorlatilag elküldik a vállalkozók, hogy vállalkozók hitelképtelen vagy. Sajnos az eredményedre, az ingatlanodra, az üzleti elképzelésedre nem tudunk hitelt nyújtani. Ilyenkor jön be az állami segítség, egy segítőkész, aki a kockázati tőkén keresztül képes önöknek is segíteni, ismerjék meg a lehetőséget, használják ki a lehetőséget. Vannak államilag támogatott garanciaprogramok, és azok a visszanemtérítendő források, amelyek most indulnak el igazán, vagy indultak el, például a GINOP-os források 2015. július 9-től nyújthatóak be, és a Magyar Közlöny múlt heti számában jelent meg a GINOP-ra vonatkozó, és a képviselő által is említett vidékfejlesztési operatív programra vonatkozó menetrend, amit kiosztottam a kis prospektusunk belsejében látható, együtt fogjuk mindjárt majd értelmezni, elemezni önökkel, hogy melyek azok a pályázatok, amelyek még az idén megjelennek. Tehát a közlöny az idén várható pályázatokat jelenítette meg miniszterelnök úr aláírásával. Lépjünk tovább. A GINOP-nak 5 fő beavatkozási területe van. Az elsőről hivatalvezető úr már beszélt önöknek, a foglalkoztatás növelés és a munkahelyteremtés. Ebben a kis táblázatban is, amit önök előtt tartanak, egy része az a prioritásoknak a munkahelyteremtéssel foglalkozik. Ez természetesen többfajta is lehet. Lehet olyan része a munkahelyteremtésnek, ami közvetlen munkahelyteremtési támogatás a cégek részére, és lehet olyan eszközök, olyan eszközpark, állami eszközök, amelyek például a munkaügyi központokon és a képző intézményeken keresztül jutnak el a gazdaságba. Szerencsém van, mert kb. 3 hete tartottam előadást Magyarország 250 legjobb képzőintézményének Budapesten, szintén a GINOP-os forrásokról. Egy civil szervezet hívott össze minket, ott volt Odrobéna államtitkár, Parotás úr, a Nemzeti Szakképzési és Foglalkoztatási Hivatalnak a főosztályvezetője, és nagyon sok olyan szakember, aki ma felel vagy felelhet a szakképzésért és felnőttképzésért, és kiveséztük ezt a témát egy hosszú konferencián. Gyakorlatilag ez egy olyan aktív eszköz, olyan eszközrendszer, amivel a foglalkoztatás, növelés és a munkahelyteremtés megvalósulhat. A következő, a vállalkozásoknak a közvetlen támogatása, erre jött ki a július 9-én az a pályázat, 2 fajta pályázat. Az egyik egy kisebb beruházásokat támogat, 5-től 50 millió forintos támogatásig, a másik pedig 50-től 500 millió forintos támogatásig, amelyek elsősorban a szabad vállalkozási zónában nyújtanak támogatást. Tehát legjobb ismereteim szerint, de a rosszul a hivatalvezető úr kijavít, Tiszavasvárnak szabad vállalkozási zónának minősül. Ez végtelenül fontos,
Mert a 3 kiírásból egy kiírás még mindig él. A kis kiírás az 5-től az 50 millió forintos támogatásig, akár 70%-os támogatási intenzitással is működhet. Sajnos megkötés, hogy elsősorban termelő és feldolgozó cégek pályázhatnak rá. Joggal kérdezik, hogy mi lesz velünk kereskedőkkel, szolgáltatókkal és olyanokkal, akik nem a természetben vannak. Van egy jó hírem, amiről még se képviselő úr, sem hivatalvezető úr nem tud. Tegnap előtt van a Ginop Monitoring Bizottság ülés Debrecenben. Hát leutazták Budapestre az embereket, utána meg visszavitték őket. Kollégám ott volt Debrecenben, és a jó hír az, hogy a kormány természetesen önöknek is szeretne az átlagvállalkozónak, én is átlagvállalkozó vagyok, kiírni pályázatot, viszont nem az idén, hanem a jövő évben jönnek be azok az új termékek, amelyek úgy néz ki, hogy komplex termékek lesznek. Miért? A vissza nem térítendő támogatás mellett visszatérítendő támogatást is fognak nyújtani. Akik ingatlan bizniszben benne voltak, vagy vannak, azok tudják, hogy volt már ilyen, hogy 2 évvel ezelőtt mindenki üzlethelyiséget vásárolt, meg különböző ingatlanokat. Hát ha benne lakik, akkor majd ha jön egy ellenzék, gyorsan kimegy, utána visszamegy, stb. Na mindegy, nem ezt szeretné támogatni tovább a kormány, mert erre mi pályázati tanácsadó, egy országos szövetségnek a vezetőhelyettese vagyok, azt mondtuk, hogy ez hülyeség. Ebben semmiféle gazdaságfejlesztés nincs, hogy valaki egy irodára kap, vagy éppen egy üzlethelyiségre, olyan üzlethelyiségre, ahol nincs üzlet, csak lakik benne a családdal, kap támogatást. Ez nem jó, nem helyes. Azt mondták, jó, akkor csinálunk olyat, hogy termeléshez, szolgáltatáshoz, telephelyfejlesztéshez lesz egy hasonló konstrukció, ahol megjelenik körülbelül, most a körülbelül összeget fogok vagy százalékot mondani, mondjuk 40% vissza nem térítendő támogatás, körülbelül 40% visszatérítendő támogatás, amit egy ilyen 0%-os hitelnek kell nagyjából elképzelni. Nyilván maximum 2,5%-ig lehet elmenni, mert hülye lesz a vállalkozó többet fizetni, ha besétál a bankba is ugyanennyiet kap, ott is, vagy éppen vállalkozásfejlesztési alapítványon keresztül, és körülbelül egy ilyen 10-20%-os saját erőt kell ezt hozzátenni. Azt mondom, ez nem rossz, persze vissza kell fizetni egy részét, de legalább ránevel minket arra, amire 2020 után várhatunk. 2020 után Brüsszel megmondta, vissza nem térítendő támogatás nem lesz. Tessék hozzászokni a gondolathoz, visszatérítendő támogatások lesznek. Tudom, nehéz, mert Magyarországon a 40 éves múlt, a nem tudom hány éves múlt, meg a alultőkésítettség, meg az, hogy igazán nem képezzük a vállalkozókat, én mindig javasoltam, hogy központi keretből kellene őket képezni, különböző vállalkozói kompetenciák megszerzésére, üzleti tervezés, marketing, stb. Hát mondták, hogy Szószkai elképzeljem, hogy központi keretből fogjuk. Mondom, jó, csak több lenne a GDP, több lenne az export, ha képeznénk az embereket, mindegy, ez egy másik téma. Tehát jó dolog felé irányulunk, vagy megyünk, és ez jövő év elején ki fog jönni ez a lehetőség. Szeptemberben kiírásra kerültek a kutatásfejlesztési innovációs pályázatok. Megint jó hír, hogy úgy néz ki, hogy elkészül ez az informatikai rendszer, aminek a segítségével október 30-ától be is lehet adni. Rólam sokan tudják, hogy mindig úgy szeretek kritikus lenni, én is szeretem, hogy felé kritikával élnek az emberek, mert ettől tudunk fejlődni. Tehát mi már jeleztük, éppen annak az államtitkárnak, vagy képviselő is jelzett, személyesen, Csepregi államtitkár úrnak, hogy hát úgy próbáljuk már meg felkészülni ezekre a pályázatokra, hogy működik egy informatikai rendszer. Tehát ne közbe kelljen hibajavításokat csinálni, egyéb dolgokat, úgyhogy úgy néz ki, hogy a kutatásfejlesztés innovációs pályázatok benyújtása október végétől lehetséges lesz, és az első benyújtási határnak, ameddig bevárják a pályázatokat, hogy egymással tudjanak versenyezni, és ne az idővel, az december 15-e. Itt a kis és középvállalkozások érdekes módon együtt tudnak pályázni a nagyvállalatokkal. Tehát Tiszavasvári figyelem. Ha a környéken vannak olyan nagyvállalatok, akikkel önök együtt dolgoznak, és közösen vannak jó ötletek, most ez az a pályázat, ahol a nagyvállalatot is tudjuk motiválni, hogy pályáz velünk. Mert ahogy a nagyvállalat, meg önállóan igazán máshol pályázni nem tud. Ez is egy brüsszeli kényszer, egy brüsszeli szigor, aki azt mondja, hogy kicsiket támogatom, nagyokat már nem támogatom. Ez a kutatásfejlesztés innovációs pályázat, GINOP 211-es, szintén a táblázatban benne szerepel, akár 80%-os támogatás is jelenti. Önöknek is, a nagyvállalatnak is. És ezzel összedolgozhatnak akár egy Miskolci Egyetemmel, egy Nyíregyházi Főiskolával, egy Debreceni Egyetemmel, a szolgáltatást tudnak vásárolni, hogy a saját elképzelésük
Mondtam az előbb ezt az úgynevezett nanotechnológiás tisztítószer. Egy dolog, amin dolgozunk. Mondok egy másikat. Facsapos technológia meghonosítása újra az építőiparban. Mondok egy harmadikat. Gyógynövény alapból úgynevezett penészgátló, penészmentesítő szereknek a kikísérletezése magyarul. Ne klór alapú vegyi anyagot használjuk, a penészmentesítő gyógynövény alapú. Negyedik, szintén gyógynövény alapból, csak jelzem, hogy a vidékfejlesztési program a gyógynövénytermesztésre lesz támogatás, tessék figyelni, még az idén 9 éva, és nagyon jó azoknak a munkaerőknek, akik kevésbé képzettek, tehát tessék erre oda koncentrálni. Tehát gyógynövény alapból permetezőszer, ami növény regeneráló, erősítő, gombaölő, de gyógynövényekből. Tegnap ezügyben tárgyaltam Nyíregyházi Főiskola dékányával és professzoraival. Tehát itt egymásra találhat az önkormányzat, egymásra találhat a vállalkozó, egymásra találhat a tudomány képviselője is. Miért? Mert a vállalkozó együtt pályázik egy főiskolával, kifejlesztenek valamit, az önkormányzat pedig úgy gondolja, hogy én az alapanyagon tudnám termeszteni, például a gyógynövény. Van nagyobb projektünk is, gombatermesztés. Integrátori szerepben szeretnénk megcsinálni amennyiben lassú gombatermesztés, mert úgy várják Nyugat-Európába, tehát kiváló lehetőségeink vannak. Ez egy 4 milliárdos integrációs téma lenne, amit remélem a jövő év végéig meg tudunk valósítani. Tehát itt azt mondom, hogy a különböző csoportoknak egymásra kell találniuk. 2008-at írunk, amikor képviselő úrral még egy bizottságba ültünk Nyíregyházán, és hivatalos voltam egy finn-magyar konferenciára, önkormányzati konferenciára, ahol pont ez volt jellemző Finnországban. És ha jól tudom, Dániában is, meg képviselő Dániában is járt. Az egyetemek, főiskolák, a civil szervezetek, a vállalkozók és az önkormányzatok összefognak és együtt dolgoznak úgynevezett tudásközpontokban. Tiszavasnál is lehet egy tudásközpont. A következő rész az integrált infokommunikációs továbbfejlesztések, információs és kommunikációs technológia. A kormánynak a célja minden egyes településen, minden egyes kis poros utcában minimum 30 megabit per szekundumos internet elérés. Ez az egyik cél. A másik, ami majd a munkai központon keresztül fog menni, a digitális szakadék csökkentése. Ezt megtanultam 3 héttel ezelőtt, hogy az emberek értsenek is a számítógéphez, ne csak legyen internet, az kevés. Ki kell használni az ebben levő lehetőséget. Ugye itt a fiataloknak előnye van, de hát a fiataloknak a nyugdíjasokat meg tudják tanítani. Az 5. téma környezetbarát eljárások, környezetszennyezés csökkentése, az alacsony szén-dioxid kibocsátású gazdaság szerkezetre való áttérés. Ez nem csak az önkormányzatoknál, tehát a topos forrásokban fog jelentkezni, ott 2 pályázatot várunk energetikára, egy kicsit, nyilázálócsere, hőszigetelés, stb. De várunk egy nagyot is, ebben is már dolgozunk. Az 50-től 950 millió forintos támogatás lesz 3 témában: biomassa fűtőművek, napenergia, illetve geotermikus energia kihasználása, hő, illetve villamos energia ellátása. Hát itt jön az, hogy merjünk nagyon álmodni, jól elő kell készíteni a projektet és fog sikerülni. Ugyanúgy a vállalkozók esetében is nem az idén, ez benne van a kis táblázatban, hanem a jövő évben fog kijönni az a pályázat, amikor energetikára tudnak pályázni. 3 fajta energetikai pályázat lesz, az első részben csak felújítás, korszerűsítés, a második részben ugyanez a megújuló energiákkal kombinálva, a harmadik téma pedig csak megújuló energiákra lehet pályázni vállalkozóknak. Készüljenek rá, mert ugye azt tudni kell, hogy amíg egy kutatásfejlesztési pályázatnál mondjuk egy építési engedély elég lesz a távszerződésig, addig a vállalkozások esetében már kell a pályázat benyújtásához. Tehát ha nekünk van egy elképzelésünk, és nem lesz jogerős építési engedélyünk hozzá, akkor nem adhatjuk meg a pályázatot. Ennyit egyszerűen történik. Ez le lett szabályozva, ez most így működik a új ginopos pályázatoknál, amiket készítünk. Gyakorlatilag, ha nincs meg az építési engedélynek a helye, akkor nem tudom elküldeni a pályázatot. A nem EMIR, most már FAIR rendszeren keresztül. Lépjünk tovább. 1-2-2-es, igen. Erről beszéltem az előbb, mehetünk tovább. Gyakorlatilag az 5 és 50 millió közötti téma, csak szabad vállalkozási zónákban lehet pályázatot benyújtani, intenzitás maximum 70%-os lehet. Ez nettó 55 millió forintos projekt esetében, tehát amikor gépekre, ingatlanra, anyagmozgató eszközökre pályázott, nettó 55 millió forint a
projektjának az elszámolható költsége, akár 70%-ot is kaphatok ma Tiszavasványban vagy a környékén. Az, ami nem használ. Az ügyesebb vállalkozók már ki is hozták az elmúlt időszakban a beruházásokat. Lépjünk tovább, itt vagyunk, jó? Köszönöm. Beszéltem ugye a kutatás-fejlesztési innovációról. Lényeges az, hogy az első programról beszéltem bővebben, a vállalkozások K+F+I tevékenységének a felkarolásáról. A második téma a prioritási tengelyben a stratégiai jelentőségi kutatásfejlesztési innovációs folyamatoknak elterjesztése, a harmadik pedig a korszerű K+F+I kapacitásokhoz jár hozzá. Ezelőtt 10 évvel még azt sem tudtuk, hogy mi az a kutatásfejlesztési innováció. Brüsszel, illetve a magyar állam ráerőltette a magyar gazdálkodókat, hogy tanulják meg ezt. Dolgozzanak össze a kutatóhelyekkel, egyetemekkel, főiskolával. Miért? Akkor lehet igazán külföldi eredményeket elérni, valami újszerű dolgot próbálunk meg eladni, vagy újszerű eljárásokat próbálunk meg szolgáltatni külföldön. Ezt meg kell érteni. Tehát a régi eljárások már nem működnek. Ma is volt egy érdeklődőnk, ő azt mondta, hogy Gábor, én mérnök ember vagyok, van egy kis csapatom, szeretnénk újfajta biomaxa kazánt kifejleszteni, mert Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében volt kazángyártás, ez már alig van, csak nyomokban. A többségét a biomaxa kazánoknak a megyei önkormányzat, meg SZGF, meg kormányhivatal intézményébe is szégyenszemre Németországból, Csehországból és Lengyelországból vásároljuk meg a kazánokat. De ha nem így van, tessék engem kijavítani. Magyar kazán kevés van. Olyan, ami megfelelt a pályázati kiírásoknak, ugye ezek a KEO kiírások voltak. De beszélhetnénk itt napelemről, bármiről, importra vagyunk szorulva, amikor itt van a munkaerőnk, megfelelő alapanyagok is van hozzá, a humán erőforráson fejben meglévő is sokkal erősebb, mint ezekben az országban, szerintem, maguknak lehetne gyártani. Olyan processzorvezérelt kazánokat, melyek automatikusan működnek. Ahhoz a falpintékot az önkormányzatoknak megint meg lehet termelni, energiakác, energiafűz, energianyár. Tehát zárul a rendszer. Kiírásban ugye jeleztem a 2.1.1-es, 2.1.3-as az iparjog kiírás, illetve a nemzetközi esedés hálózatosodás. Ez is egy nagy cél, ez nem csak a GINOP-ban jelenik meg, hanem ugye már 2013. decemberében kiírták ezt a bizonyos Horizon 2020-as pályázatot Brüsszelben. Már az első 2 év, jelzem, le is telt. Első 2 éves ciklus letelt, be kellett ráadni a pályázatokat. Most már Brüsszelben, mi is előkészítés alatt a következő 2 évnek a pályázatait készítjük el, akik szeretnének más külföldi cégekkel, külföldi kutatóhelyekkel együtt pályázni. Ez még nagyobb lökést adhat a gazdaságnak. Energetikai témáról beszéltem, menjünk tovább. Itt álljunk meg egy pillanatra. Tehát az első téma volt az épületenergetikai fejlesztés, a második téma ez megújuló energiával kombinálva, hőszivattyú, biomassa kazánok, napelemek, egyéb témák, a harmadik pedig csak megújuló energiaforrás. Itt szeretném azt bejelenteni, hogy szeptember hónapban hoztunk létre egy olyan konzorciumot, észak-keleti, tehát Észak-Magyarország és Észak-alföldi cégekkel, 12 cégről beszélünk, akik ma az energetikában mindent tudnak is magyar cégek. Értenek a geotermiához, amikor jó mélyre le kell fúrni és jön fel a meleg víz, és ugye én úgy tudom, hogy Tiszavasványnak még jobb, hogy úgy vízünk Bajra-Szoboszlónak. Így van? Így van ez? Ki kellene használni. Nem csak turizmusban, nagyon sok kertészetet szeretnék látni, üvegházakat szeretnék látni. Mondok ötletet. Lehetne paradicsomot is termeszteni 10 hektáros üvegházban a magjáért. Kinek kell a mag? Egy gyógyszeriparnak, amelyet akarnak annyit vásárolni. Az alkalóiba megvenni. Ezeket a kapcsolatokat más növényel dolgozunk. Nagyon sok olyan ötlet van, amit ki lehetne használni. És megalakítottuk ezt a konzorciumot, tehát ma egy vállalkozónak, vagy egy önkormányzatnak azt tudjuk mondani, ne szaladjál jobbra-balra, nincs értelme. Itt vannak a cégek, ingyen is bejönte eljönnek hozzák, elmagyarázzák neked a technológiát, elmondják, hogy milyen költségekkel járnak, ha kell, akkor megszervezik, nem kell össze-vissza szaladgálni. Mert itt annyi budapesti, hát inkább jelzőt nem mondani, cég jelent meg, remélem Tiszavasváriban nem. Benne biztos, majd vagyunk kettően. Tehát annyi cég jelent meg a megyében,
akik itt eladtak valamit, megyei példa, az egyik városban, mondom ki a nevét, nem, hogy megsértődjön a polgármester, közvilágítás korszerűsítése volt, ledes téma. Pesti cég kínai járóval. Szabolcs-Szatmárban van. Ledes gyár van? Csalodán. Magyar cég? Magyar cég. Tőle volt 20 km a város. Zárójel bezárva. Kérem, a pesti cég Tiszavasvárival fogja elkölteni azt a pénzt, amit megkeresett? A tiszavasvári családok fognak ebből a pénzből részesülni? Nem. Tehát gondolkodásban. Önkormányzatoknak is, akik a közbeszerzést ugye kiírták, szeretném mondani, próbáljuk meg a hazai erők, az ittenit, a megyei erőkben részesíteni. Elvitték a pénzt. Voltak más megyei fejlesztések is, ahol ezek a cégek elvitték innen a pénzt, a nyereséget. Azt Budapesten költötték el, nem az önök vegyes boltjában, és bútorálóházában és egyéb világban. Erre figyelni kell. Erre figyelni kell. Lépjünk tovább. Hőszigetelés, nyilázáró csere bele fog férni a jövői pályázatokban, épületgépészeti korszerűsítés, világítás átalakítása, napkollektor, napelem, biomassa kazánok, hőszivattyú, geotermikus rendszerek. Körülbelül az a kiírás, ami hozzám, mint szakértőhöz eljutott az MGM-ből, mert nyáron egy-két hétig ezzel foglalkoztam, ez körülbelül 45%-os intenzitásról szólt. Most úgy néz ki, hogy az energetikában is megpróbálják belecsempészni a visszatérítendő támogatást. Tehát lehet, hogy itt is egy 40-40-20-as téma lesz. Nem bánom, csak már valamit írjanak ki. Ez fontos, hogy tudjunk lépni, ami meg sajnos nagyon kevés a pénz a vállalkozói energetikára. Ha azt mondom, hogy 6x3, 18 milliárd forint összesen, az semmire sem elég. Ezt még, hogyha megpótolják egy kis visszatérítendővel, akkor esetleg elég lehet valamire. Lépjünk tovább. Na most azért, hogy a döntéshozók, vagy éppen azok a szakemberek, akik ebben az egész pályázati rendszerben működnek, én arra kérem önöket, akár egyénileg, akár a vállalkozói klubon keresztül, hallassák nyugodtan a hangjukat. Hiszen meg kell nézni azt, hogy hogyan lehet ütemezni a pályázatokat. Csak jelzem, a múlt év, nem, ebben az évben már jött ki egy ginopos ütemezés, 2015. március 24-én talán Gábor napon, vagy előtte egy nappal, de ezt tudom megjegyezni. Ahhoz képest alapjaiban változott a mostani téma. Alapjaiban mindig vártuk, kérem szépen. Mindig vártuk, hogy na akkor ki jön? Hát de benne volt a közönyben. Hát gyerekek, az csak leírtunk valamit. Most jött ki a másik, mindjárt azt is fogjuk elemezni. És mi nagyon szeretnénk, hogy legalább egy hónapig lehetne benyújtani a pályázatokat, 3 hónap alatt valóban döntsenek a döntéshozók, ez sajnos nem jött össze a nyári kiírás. Elszámolásokban valódi segítség legyen. Ugye volt itt olyan információs még a múlt évben, jártam én másországgyűlési képviselővel az országban, akkor azt mondta a Csepregi úr, itt jövőre úgy felkészítjük a Széchenyi programirodát, hogy ő fogja készíteni a pályázatot és elszámolni is. Nem tudom, hogy van, inkább nem reagálnék erre. Erre most ezt hagyjuk. Igen, csak ugye a vállalkozó meg számított rá képviselő. Ez igaz, ez igaz. Hogy akkor nem kell neki önállóan esetleg, azt se tudja, hogy mi van oda leírva a kiírásban. A kiírás olyan bonyolult volt most nyáron, hogy én sem tudtam első olvasásra értelmezni, tehát a családom látta a kárat, mert hazavittam és este olvasgattam. Mit is akarnak belőle csinálni? És akkor felmentünk államtitkárhoz és mondtuk, hogy ez se jó, meg az se jó, meg az se jó. A képviselő megnézi, akkor közben módosítva lett a kiírás. Ennyi. Ezért van szakmai szervezet, hogy adjon javaslatokat, ötleteket. És mérhető gazdaságfejlesztés legyen a középpontban, lépjünk tovább. Amit az elején mondtam, hogy fontos, hogy a fejlesztés nem egyelő a pályázattal. Mindig legyen egy tervük. A pályázat csak egy része legyen ennek, hova szeretnének eljutni, de nagyon lényeges az, hogy a piac ismerete, piacképes termék, a külföld, a munkahelyteremtés, a kutatásfejlesztés, innováció, olyan új fogalmak, mint klaszteresedés, beszállítói téma. Ezek folyamatosan legyenek felszínen egy olyan kisvállalkozásnál, mint önök. Én el szoktam mondani azt a kedves kollégáknak, hogy hát Gábor, ez már a 8. kisvállalkozó volt, hát nagyobbak emberek. Soha sem tudjuk, hogy az a kisvállalkozó, amikor innen kilép elégedetten, kinek mondja el, hogy kik vagyunk, vagy éppen a szomszédja egy nagy vállalkozó. Tehát én a kicsiknek ugyanúgy szeretek dolgozni, mint a nagyoknak, megsúgom önöknek, a kicsi sokkal hálásabb a kis sütsz. Múltkor bejön egy kicsi, hogy kis mézet hoztál, de nem tudás, hogy már kifizetted, nem Gábor, maga ezt megérdemli. És a kis méz az egy ilyen nagy regesszel volt. Következő egy vadász, vidékfejlesztési pályázat.
egy fél ősz. Mit csinálják ezzel? Tedd be a fagyasztó, hogy később jó lesz. Tehát ezek azok a visszajelzések az embernek, amit nem lehet készpénzre váltani. Ez fontos. Lépjünk tovább. Csak jelzem, ez tévéfelvétel, nyilvános tévé. Természetesen. Képviselő úr, mindenkinek szállami szerződésen dolgozik. Efelett van valami, hát így... Az csak egy megköszönése a dolog. Ez van. Jó. Brüsszeli források is vannak a vállalkozóknak, lépjünk egyet, ezt most részletesen nem mondom, inkább azt a táblázatot elemezzük majd, még lépjünk egyet. Van vállalkozásfejlesztés, a Horizont 2020-as, amiről beszéltem, kutatásfejlesztés, innováció, Erasmus+, régen biztos emlékeznek az Erasmus témákra, oktatásképzés, Európa polgárokért, regionális fejlesztési eszközök, környezetvédelem, természetvédelem, amiben vállalkozók is részt vehetnek, önkormányzatokkal, különböző más intézményekkel, és különböző kulcsszavak, de kulcsszavak helyett elővenném ezt a kis táblázatot, csak azért, hogy nehogy kifelejtsek belőle valamit. Tehát, főleg azokat a dolgokat kell nézni, amik egyszerűtett vagy standard, a kiemelthez mi nem jutunk hozzá. Annál nem van osztály szoktuk mondani, kérem szépen, a termési kapacitás bővítésről beszéltem, tehát figyelem, itt még önök pályázhatnak. A táblázat szerint még most októberben lesz ennek egy folytatása. Valószínűleg arról van szó, ami a Monitoring Bizottság ülésen is elhangzott, hogy még plusz pénzt próbálnak hozzárendelni, hogy nagyobb legyen a vállalkozói kedv, kérem szépen. Be fog jönni az ipari parkok fejlesztése, balra mezősipar területek megújítása, de hasonló lesz önkormányzati kiírásban is, de ott az önkormányzatok kaphatnak pénzt, itt pedig a vállalkozások kaphatnak pénzt. Be fog jönni a logisztikai szolgáltató központok fejlesztéseinek támogatása, ez megint fontos önöknek is, mert csak akkor fognak adni nagyvállalatoknak ebben pénzt, ha kicsikkel összedolgozik. Tehát megint lehet tervezni erre a témára. Piaci megjelenés kiírása már, támogatása már megjelent, ennek is lesz egy második része, gazszerszerzeti téma, és amit szeretnék előhozni majd, és arra nyitott szemekkel tessék majd ráfigyelni, ez a beszállító integrátorok, beszállító mikro, kis és középvállalkozások támogatása. Az igazság, hogy sok választásunk nincsen, tehát kereskedelmi szolgáltatás nem rossz, de ott megvan egy plafon húzva, hogy mennyi nyereségem lehetne, hát többet nem bír el a piac. Viszont ha egyre több külföldi vagy magyar nagycég települne be Szabolcsba, és ezért én nagyon sokat dolgozok, különböző szakmai szervezeteken keresztül, akkor nekünk az egyetlen esélyünk az, hogy beszállítók lehessünk. Tehát ilyen kis apró műanyag műtyülöket gyártunk. Van ilyen itt velünk Nyíregyházán, ő beszállító, és apró műanyag alkatrészeket gyárt a Volvo csoportnak, és Szlovákiába hordja ki, és Szlovákiában szerelik be különböző gépjárművekbe. Ezek között van személygépkocsi, tehergépkocsi is van. Tehát azért mondom, hogy egyre több ilyen lenne, akkor tudnánk előre menni. Ami jó hír önöknek, hogy tőlünk nyugatabbra, Magyarországon, és tőlünk északabbra, Szlovákiában is már nincs munkaerő gyakorlatilag. Tehát ha ügyesek vagyunk és jól képezzük az embereinket, akár egy-másfél éves képzéssel, és fognak érteni ezekhez a gépekhez mondjuk, akkor a gép és az ember jól kiegészítve egymást egy exportképes beszállítói vállalkozás lehet. Nagyon remélem, hogy egyre több ilyen vállalkozást tudunk akár ebbe a kis térségbe, járásba is betelepíteni. A második prioritásban van a kutatásfejlesztési innováció. Látjuk azt, hogy milyen komoly összeget szánt a kormányunk erre. Az egyes prioritásban is 50 milliárd forint az, ami a vállalkozások kutatásfejlesztési innovációját támogatja. Ez egy nagyon komoly összeg, 50 milliárd forint. Nem sokára ki fognak jönni ugye novemberben, decemberben még kutatásfejlesztési pályázatok. Fontos az is, hogy arra is fognak pénzt juttatni, hogyha nem vállalkozások együtt egymással végeznek kutatásfejlesztési innovációt, hanem egyenlő partnerként egy főiskolával és egy egyetemmel. Itt szeretném önöknek megígérni gyakorlatilag, ha innen jó ötletek vannak, én akár hivatalvezető úron keresztül, akár a vállalkozói klubon keresztül, én megfogom az önök kezét, és beviszem a Nyíregyházi főiskolára. 2 héttel ezelőtt kötöttünk egy megállapodást a Vancúrral, Vancellárúrral, azzal kapcsolatban, hogy Nyíregyházán a főiskola mellett vagy egy úgynevezett spin-off cég, ami egy kutatásfejlesztésen foglalkozik, a főiskola tulajdonában van. Hogy ők szívesen bedolgoznak ezekhez a projektekhez, és zöld utat adott Sikolya dékánnak és jó magamnak, bátran menjünk, vigyük a vállalkozókat, fogjuk meg a kezüket, mert nekik is érdekük. Tehát ne féljünk,
ettől, és meg fogjuk találni azt a jó költségelszámolási módszert, ami jó a főiskolának és önöknek is jó. Tehát tegnap már Budapestről jöttek le, éppen ebben a gyógynövényes témában is egyeztettünk. A következő az infokommunikációs fejlesztések, amiben egy standard pályázatot láthatnak, egy 68 milliárdos kerettel. Ez az új generációs NVA és felvonuló hálózatok fejlesztése, ez mind a hálózatfejlesztés arra szól, hogy a nagysebességű internetre elterjedjen Magyarországon. A 4-es prioritásról nem írtunk semmit, miért? Mert jövőre fog megjelenni, és a közlöny ugye azokat tartalmazza, amelyek az idén fognak megjelenni. 5-ös prioritásban nem pontálkodok bele, mert szó volt róla ma, hogy ez a munkaerőpiaci fejlesztések, csak nézzék meg, hogy mi két prioritás mondnék, az út a munkaerőpiacra 102 milliárd forint, óriási összeg, a második, az ifjúsági garancia program 40 milliárd forint. Megint egy nagyon komoly összeg, tehát én azt hiszem, hogy ha ez itt az önök járásában elérhető, ha a munkahogyi központ nyitott, ha igénybe lehet venni, tessék ezt kihasználni. Én minden évben veszek fel egy pályakezdőt. Minden évben veszek fel egyet, hogy tudjon megtanulni, ugyanis szegények azzal problémáznak, hogy csak akkor veszik fel őket, ha van tapasztalat. De hol szerezzék meg a tapasztalatot? Ez a 22-es csapdája, kérem szépen. Minden évben egyet elkölcsileg kötelesnek érzem magam, hogy felvegyem. Erre mondta nekem a rezsőfiú úr, hogy te pályáztál hozzá? Nem, mondom, nem. Na gyere be gyorsan is pályázzál. Nekünk meg érdekünk statisztikát javítani, minél több támogatást tudjuk jó helyekre adni. A másik szerződést tegnap előtt írtam alá Nyíregyházi Főiskolával, a gazdaságfejlesztési tanszékkel, indul a duális képzés. Most képviselő volt megkérdezünk a duális képzésről, akkor a vacsorát is szerintem elfelejthetnénk, mert nagyon sokat is erről. Kiváló oktatási szakember. Tehát duális képzésben a főiskolán elindul a gazdaságfejlesztésnél is egy olyan rendszer, ahol 3 hónapot minden évben, minden tanévben minimum gyermeknek, tanulónak dolgozni kell. Nekem úgy a kötelességem, hogy tanítani, nem fénymásolnia kell lesz. Dolgozzon, feladatokat adjak neki, hogy mire kikerül az iskolából, ez 4 év, 4,5 év talán most ebben a témában, hogy 3,5 év minimum Több rendszer van a szakképzésben, 4+1. 3+2. Igen, több fajta is van. Duális képzésnél 1,5 év is lehet, 1,5 év, 2. Így van. Tehát, hogy ő már a munka ízét is megtapasztalja, és ne olyan hátrányra induljon, hogy nincs tapasztalat, ezért nincs olyan szükségünk. Úgyhogy én büszke voltam arra, hogy a cégünket kiválasztották. Nyilván ez a 21 évnek is köszönhető természetesen, meg azoknak a projekteknek is, amik eddig a főiskolával vittünk és vinni fogunk, de szívesen várom a fiatalokat. 2 korosztály nagyon szeretek. Fiatalokat, meg az 50 év felettieket is. Közöttük valahogy nehéz. Igen. Nagyon nehéz, kérem szépen, hogy jönnek, és akkor megpróbálják neked megmagyarázni, ezek a 35-40-45 éves, hogy kellene csinálni a vállalkozást. Gyerekek, semmi gond. Holnap el lehet menni a munkahelyről, csináljátok saját vállalkozást. Hát azt minél? Hogy? Van, akkor fogadjátok el, amit én kérek, jó? Nem fél 8-ra jövünk dolgozni 8-ra, mert ügyfelet hiába hívsz fel fél 8-kor, nem veszi fel a telefon. Ha Budapestre fogsz telefonálni, 9 előtt ne hívjál senkit. És csinálnak nekem forradalmat. Így a tévének nevezem. Tehát nem. És az 50 év felettiek meg azt mondják Gábor, meg egy normális, tisztességes főnök, ha lehet, mi nyugdíjig maradnánk. Semmi akadálya nincsen. Ha megértjük egymást, és hozza azt, amit kell hozni, akkor sem. Ugye ezt mondja az én drága mamám erre, fiam, azok megbecsülik a munkát. Szóval ez a 2 korosztály az, akit nagyon szeretek foglalkoztatni. Utána természetesen a fiatal az tovább megy a konkurensekhez, meg Budapest, meg a többiek, utána meg elfelejtkezik róla, és akkor a budapesti cégvezetőjével találkozom. Te itt dolgozik ez a fiam? Mondom, tudom. És jó szerepek? Az egyik legjobb. No, büszke vagyok a cégünkkel, hogy megtaníthattuk rá. Ennyi. No. Tehát ebben a munkaügyi témák vannak, szintén munkaügyi témák lesznek a 6-os versenyképes munkaerő szóló 6. prioritás. Na itt van a digitális szakadék, kérem szépen, majdnem 9 milliárd forinttal, meg a kulcskompetencia fejlesztés, stb. És lesz egy kis turisztika is. Na. Hát rossz hírem van, ezt ilyen átlagos ember nem fogja tudni elérni, mert ugye látjuk, hogy kastély és Várbogra, hol lenne nekünk kastély meg Várbogra? Dezsőzi kastély. Van kastély.
Dezsőfi kastély. Az még nincs felújítva? Elég rossz állapotban van. Akkor Finoman fejeztük. konferenciát legközelebb ott tartjuk, de már legyen felújítva. Mikor lesz a konferencia? Na jó, tehát ezek általában ilyen központi témák, tehát kiemelt témák lesznek, és végül nem utolsó sorban lesznek az úgynevezett pénzügyi eszközökről szóló témák. Itt a harmadikra a Kinok 831-es hívnám fel a figyelmet. Mikro, kis és középvállalkozások versenyképességének növelése, ugye kombinált hitel segítségével, ugye ez a 831-es és a 834-esnek a témája. Ugye látjuk, hogy most keresnek olyan pénzügyi közvetítőket, akik majd ezt közvetíteni fogják a jövő év elejétől, nagyon reméljük. Ugye nem akarok reklámot csinálni a Privumnak, de csak azért mondom el, mert most a 25 éves évfordulójuk, és meghívtak engem is. A Privum volt az például az egyik pénzügyi közvetítő, aki ezt a kombinált hitel, mikrohitel reklámozta, meg forgalmazta, meg kiadta eddig. No, tehát ezek lesznek azok a pályázati lehetőségek, amelyek még az idén meg fognak jelenni. Én arra kérném önöket, hogy akár hivatalvezető úron keresztül, akár vállalkozói klubon keresztül, akár pedig a kis prospektusunkban, mert nyilván prospektus nélkül nem indulok el, hát marketing kérem szépen, ott van e-mail cím, bátran kérdezzenek, és még egy fontos dolog, amíg több éve betartunk. Amíg az ügyfél, és én se látom át, hogy jogosan pályázhat-e, és nagyon jó esélye van-e, pedig jöjjön, beszélgessünk ingyen és bérentve, kávét, üdítőt, teát én szolgáltatom. Tessék jönni nyugodtan, azt nem ígérem, hogy minden nap eljövök Tiszavasváriba, mert nekem sajnos az a legjobb megoldás, ha 8-ra is jön valaki, 9-re, 10-re, 11-re, és akkor tudok önökkel foglalkozni, illetve a kedves kollégáim, ha éppen nem vagyunk a telephelyen, de nagyon szívesen segítünk, hiszen látom azt, hogy ebben a megyében sokkal több potenciál van. Nem csak Vinneui úr az, akivel együtt dolgozok 2002 áprilisától, hanem más képviselő politikai szereplők is. Nekik én azt javasoltam, illetve nekem az lenne a programom a következő időszakra, erre a 2014-20-as témára. 3 helyet ugorjunk előre a megyék versenyében. Most utolsó vagyok, csak jelzem, a GDP hozzájárulásban. Én szeretnék mondjuk egy Borsod megyét, egy Nógrádot, meg egy Pékist leelőzni. Én ezért dolgozok a vállalkozókkal, az önkormányzatokkal és a költségvetési szervekkel, vagy kormányhivatallal is, hogy ezt a lépést tudjuk közösen megtenni. Ha van még prezentációs rész, ha nincs, én megköszönöm mindenkinek a figyelmet, jó munkát, jó egészséget kívánok, és minél több kérdéset tessék minket bombázni. Köszönöm szépen! Igen. Még nagyon szépen köszönöm Gábornak a élményekben gazdag előadását. Hozta a szokásos formáját, amit már itt az elmúlt évben megszoktuk. Egy dolgot azért szeretném felhívni a figyelmet. 2013-ban kerültem ugye ide, akkor került hozzám ez a feladat. Az első munkáltatói fórumunkon, amit a munkahogyi kirendeltséget, akkor még úgy hívták, tartottunk, 5-en voltunk. Beadtak 2 kérelmet. Másodikon már voltunk 10, beadtak 6 kérelmet. A következő most tavasszal már nem fértünk el a kirendeltségen, beadtak, látszott a számomra mennyi kérelmet, ezért hoztuk át most ide, most itt ennyien vagyunk. Remélem, hogy ennek arányában fognak majd a kérelmek is érkezni hozzánk, a kollégák várniuk kell, nekünk ez a dolgunk, hogy benneteket segítsünk. Bízom benne, hogy a következő ilyen fórumot, amire majd szintén meg fogjuk hívni a most is itt lévő vendégeinket, azt már egy még nagyobb helyre tudjuk vinni, hogy még többen legyenek, és még inkább tudjuk ezeket a dolgokat eljutatni önökhöz, hisz a támogatások, mint ahogy Gábor is elmondta, 14-20-as ciklusban lesznek, utána nem tudjuk mi lesz, ezt az időszakot kell kihasználni. Köszönöm szépen, és még képviselő szeretett volna egy pár szót szólni. Nem akarom a kérdésektől elvenni az időt, de Gábor előadása 4 szó felírására inspirált, ami szerintem kulcs dolog, hogyha valaki pályázni akar. Az egyik az, hogy legyen egy tervem vagy stratégiám, terv. Honnan, hova akarok eljutni? Ha ez nincs meg bennem, akkor hiába megyek bárkihez, hogy jó lenne pályázni, nem tudom, hogy mire, meg nem tudom, hogy hogyan, meg fölvennék valakit. Nem. Tehát pontosan kell látni azt, vagy legalábbis egy tervemnek kell lenni, ha pontosan nem is látom, ezt rosszul fogalmaztam meg. Egy terv, hogy honnan, hova akarok eljutni. Egy stratégia. A saját vállalkozásommal
gazdaságfejlesztéssel kapcsolatban. A másik fogalom, vagy másik szó, az egy kalkuláció, vagy egy költségvetés. Hogy ez mibe kerül? Saját erő, hitel, pályázat. A harmadik, ekkor vágok bele a pályázatba, az uniós forrásban, ez csak része az életemnek, hogy szerezhetek vissza nem térítendő támogatást, vagy visszatérítendőről is beszéltél. Mind a kettő jó, de most maradjunk az uniós forrásoknál azt, hogy támogatás, intenzitás, vissza nem térítendő. És a negyedik, az a fejlődés, a fejlesztés, hogy én, ha fejlesztek, el tudom adni, terméket fejlesztek, innováció van benne, piacra jutok, új piacot szerzek, belföldön, külföldön, akkor nem csak én fejlődök, hanem fejlődik Tiszavasvári. Tehát én mindig így építem föl, vagy az a térség, a Tiszavasvári járás. Fejlődik a megye, ellépünk az utolsó helyről. Fejlődik az ország, mert gazdaságfejlesztésről van szó. Nem olyan rég ott voltam a VOSZ-nak a nyíregyházi rendezvényén, ez a Prima Primissimát mindig ott kiosztják 14-15-be, és azt hiszem talán 14-ben vagy 13-ban Demján Sándor volt itt, és akkor volt alkalmam együtt vacsorázni vele a rendezvény után, és csak azért mondom el, mert ő azt mondta, csak egy olyan mondatot mondott, mindennek az alapja a gazdaság. Ez az alap. Tényleg, ez egy alap közgazdasági tétel, hogyha a gazdaság bővül, van GDP, csúnya szóval növekedés, van foglalkoztatásbővítés, jobban megy a vállalkozóknak, sikeres egy település, sok ember ott sikeres, akkor egy település, és így egy ország is, akkor bővül egy ország alapja, gazdasági alapja. És akkor lehet több pénzt fordítani oktatásra, egészségügyre, infrastruktúrára és így tovább. És jól mondta Gábor, ez is úgy megütötte a fülem, hogy a régi módszereket, eljárásokat egy kicsit el kell felejteni, tehát ebben a világban, a 21. század elején új eljárások, új gondolkodásmód, új technológiák vannak. Idefelé jövet hallgattam a rádióban a mobiltelefon, hogy 25 éve jelent meg a mobiltelefon Magyarországon, mármint hogy kb. 25 évvel ezelőtt, éppen, és azt mondta valaki egy interjúban, hogy most pedig az okostelefonban, 4G-s hálózatról volt szó, már minden benne van. Szinte minden benne van. Az adatokat letölthetem, televíziót nézhetek rajta, a YouTube-ot letölthetem, az internet rajta van, meg tudom nézni, mondjuk én, mint parlamenti képviselő megyek Budapest, hogy hol esik az eső előttem. Tehát tudok menni az autópályán úgy, hogy nézem, hogy most itt 50 km olyan szakasz van, amikor nem fog esni az eső, vagy hogy mikorra kell följutnom a parlamentbe, persze a szabályokat betartva természetesen mindig utalva. Egyébként se lehet gyorsan menni, mert a rendőrségi autók Tiszavasvári lehajtónál 200 mindig ott vannak. Tehát mindig ott vannak, és mindig az új trafifaxok mérnek, de hát ez természetesen egy képviselő is lehet jogkövető állampolgár. Úgy gondolom, hogy ez nekünk kötelességünk. És egy mondat még, mielőtt a kérdésekre lehetőséget adok, a líder csoportokról, a hadcsokról, a helyi akciócsoportokról is, mert örülök, hogy itt látom polgármester urat, Bán Györgyöt, mert két változás volt a lídernél, de a líderek megvannak, köszönjük, megvannak, reméljük, hogy továbbra is tudnak fejlődni. Az egyik az, hogy járásonként lett, tehát a Tiszatér líder az a Tiszavasvári járásra koncentrál, mert megalakult, jól mondom, egy évvel ezelőtt megalakult az Ibrányi járásban is, ott a nagyhalászi polgármester Orosz Károly polgármester úr a vezetője, vállalkozók is vannak benne, civilek is vannak benne, önkormányzatok is vannak benne, és a vidékfejlesztés részeként, ha nem is ugyanolyan forrással, mint az előző ciklusban, de rendelkezni fognak, úgyhogy én örülök annak, hogy a Tiszatér líder ezen a vidékfejlesztési területen fog mozogni. És a másik, hogy talán annyit hadd említsek meg, itt van Szoboszlai Ottó barátom, aki nagy halászban él, és ott főleg az Ibrányi járásban, de hát itt is, mondjuk ebbe a választókerületbe, ezeket a vidékfejlesztési programokat ismeri, pályázat turisztikában, tehát ő is egy olyan szakember, aki figyeli a vidékfejlesztési programokat, fiatal gazdapályázatokat, mindezt, ami gazdaságfejlesztést jelent, és azért is hívtam el, én kértem, hogy jöjjen el, hogyha ez irányba vannak kérdések, és gondolja
tud és akar, akkor válaszolhat erre. Most őt külön előadással nem kértük, mert Gábor elég kimerítően mondta el ezeket, úgyhogy én köszönöm szépen, hogy eljöttek, és kérdésekre van lehetőség, ha Így van. jól tudom. Így van, tehát eljött a kérdez felelet időszaka. Van-e valakinek az elhangzottak, vagy egyéb más olyan jellegű csillag? Én azt szeretném megkérdezni, hogy a most befejeződött 25 év fölöttiek, tehát volt augusztus 31-ig a pályázat, a 90 napos támogatás, és nem tudtuk tovább folytatni, mert nem volt rá keret, hogy azokra, és megszűnt a munkaviszonyunk, ez az minopos pályázat kiterjedett. Tehát lehet-e kérni a 6+3-as támogatást lefordítva? Speciális szakmai kérdéseket Reszka József osztályvezető úr fog És válaszolni. Ügyes! Erre szokták azt mondani, hogy ügyes. jó, és egy másik dolgot ez már nem kérdés, hanem inkább egy tapasztalatot szeretnék elmondani, és inkább meg is köszönöm a munkai központnak, meg a járási hivatalvezető úrnak azt a segítséget, amit most civilként, tehát még abban is érdekelt vagyok, nem csak vállalkozóként vagyok a térségben, a városban. Azt szeretnék megköszönni, és talán mintaként is elmondani az itt résztvevőknek, hogy egy olyan bátor dologba kezdtünk be az év elején kényszerből, mint Nagysáros Egyesület és a társadalmi a képviselő itt vannak, hogy sikerült közmunkásokat kapnunk a munkaügyi központon keresztül, és azért örülünk ennek, mert ezeket az embereket úgy sikerült mi nekünk fölkarolni, tehát nem itt egy nagy, és nem bántva az önkormányzatokat, ahol tucatszámmal foglalkoztatnak közmunkásokat, hanem itt egy szociális munkát is végzünk el mögött, és talán sikerként mondhatjuk, hogy akit a Nagysáros Egyesület foglalkoztatott, most pont egy kiközvetítési szakaszba kerül, tehát ha a munkahogyi központ még hozzájárul egy bértámogatással a következő munkahelyen is, akkor talán egy állandó munkahelyet tudunk majd bemutatni, és én úgy gondolom, hogy ez egy olyan sikertörténet, amit sok mindenkinek tudnék ajánlani követő példaként, vagy pedig a hivatal is ezt kihasználhatna, ezt a lehetőséget, hogy elmondani. Köszönöm szépen! Köszönöm, én ezért, ezt mondtam az előbb is, tehát mi ezért vagyunk, hogy segítsünk nektek, meg önöknek, hisz sajnos van miből merítenünk, szerencsére vannak hozzá források, úgyhogy mi minden lehetőséget megragadunk arra, hogy aki hozzánk segítségért fordulnak, segítsünk. És akkor Józsi az előző. Köszönöm szépen az elismerő szavakat a munkaszolgáltatással kapcsolatban. Visszatérve a kérdésedre, tehát a TÁMOP 112-es program, amit említette, az befejeződött. Annak vége, folytatásra nincs lehetőség, viszont a onnan kilépő személyek részére van lehetőség az új programmal, a 11-esben való részvételre. Nyilván ott majd megtaláljuk a megfelelő célcsoportot és a támogatási lehetőséget. Itt ennél még annyit kell mondanom, hogy itt annyira személyre szabottan kell, egyénre szabottan kell meghatározni a programba való bevonást, és ebből következik majd az adható támogatás intenzitása, időtartama. Tehát minden esetben tudni kell akkor már az illetőről mindent. Még valaki? És igen, még tehát, hogy a közfoglalkoztatás résztvevők voltak. Ugye itt van egy úgynevezett hetes célcsoport, akik a vállalkozói szférában, versenyszférában támogathatók bértámogatással vagy bérköltség támogatással. Akkor én bízva abban, hogy mihez van újabb pályázati csomag megjelenik, akkor újra összehívjuk önöket, és egy kicsivel még nagyobb körben fogunk összeülni. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy elfogadta a meghívásunkat. Bízom benne, hogy mindenki hasznos információkkal gazdagabban fog távozni.